Sándorfalvat Szegedtől 12 km-re északnyugatra, Szeged és az Óbbuszaszeri Nemzeti Történeti Park között félúton a Szegedet és Csongrádot összekötő út mentén helyezkedik el. Sándorfalvát 1879. június 12-én alapították, amikor a tiszai nagy árvíz romba döntötte Algyő és Tápi egy részét. Algyő lakosságát a környező településekre, Szentesre, Szegvára, Hódmezővásárhelyre telepítették. A palavicsinyi uradalom igazgatási központja is Algyőn települt. A palavicsinyi család 1360-ban kapott őrgrófi rangot. A palavicsinyi család volt az egyetlen olyan főúri család, amely az idegen eredeti őrgrófi címmel élt húzamosabb ideig Magyarországon. A nagy víz, ahogy a szájhagyományban tovább terjedt, romhalmazzá változtatta az uradalmi tisztek, segédtisztek lakásait, a hivatali célra épült uradalmi objektumokat is, Algyő lakosságát ezzel nyomorba döntve. Algyő helyzetét a palavicsinyi uradalom javaslata alapján tárgyalták meg. A lakosság Sövényháza területén telepedett le. Palavicsiny Sándor őrgróf az 1879-es szegedi nagyárvíz algyői árvízkárosultjainak a 40 ezer kataszteri hold területű birtokának déli részén, vízmentes területen 300 kataszteri hold földet ajánlott fel új település létrehozására. Az áttelepítés azonban fordulatot vett, amikor Algyő lakosai a hatósági tilalom ellenére elkezdtek visszavándorolni a romokba, amit a pusztító elhagyott maga után. Így csupán 74 család választotta az új falut az ősi telep helyett. S a jóformán néptelen új településsel mit kezdett az uradalom? Az alapszerződés 7. pontjaként valamennyi árvízkárosult előtt megnyílt a lehetőség, hogy a környező falvakról, településekről ingyen háztelekhez jusson. 1895-re befejeződött a betelepítés. Az első lakosok közül 170 algyői, a többi Szeged környéki pusztákról származó árvízkárosult, vagy az osztrák-magyar monarchia legkülönbözőbb területeiről bevándorolt nincstelen parasztcsaládok voltak. A város főterének szomszédságában áll a felújított palavicsiny kastély. Termében állandó és időszakos kiállítások is helyet kapnak. Alaksorában hangulatos kávézó várja a látogatókat. A felszabadulás előtt ez egy intézőháza volt. A felszabadulás után nem csak iskola lett, hanem magtár is volt ez az épület, és maga a rendszerváltás hozta azt, hogy egy kicsit oda kezdtünk figyelni arra, hogy milyen az épített környezetünk. Az önkormányzatunk 2010 előtt nyert pályázatot új iskola építésére, és az új iskola építésével el tudtuk innen költöztetni a gyerekeket, és megnyílt a lehetőség előttünk, hogy ezt az épületet, amit elődeink itt építettek, tényleg annak használjuk, vagy úgy állítsuk helyre, amilyennek anno megálmodták. Különféle feltárások történtek itt a múzeumban, illetve az épületben, mielőtt a helyreállítás megtörtént volna, és megpróbáltunk minden szobát olyan színvilágban visszaadni, és olyan funkciókra kiépíteni, amilyenben megépítette anno Palavicsinyi Sándor.
Palavicsiny kastélynek mondott épület igazán csak a szóbeszéd kapcsán kapta meg a kastély kinevezést. Elsősorban az uradalmi ügyintéző otthona és irodája volt, de az őrgrófnak is volt itt néhány helyisége, sőt a vadászkastély kifejezés is elterjedt az épületet illetőleg. A kastély az 1879-es nagy Tisza járvíz után épült, 1880-ban már állt is az épület a kordokumentumok szerint. Klasszicista stílusjegyeket visel magán, bár ez nagy kutatást igényelt, hogy a helyreállításkor, a felújításkor ezeket meg tudják találni. Ez az Algyőrről idehelyezett uradalmi központ volt az árvíz után. Így döntött a Palavicsinyi család, hogy Opusztaszeren ugye a kastélyuk, a vadászkastélyuk, a valódi vadászkastélyuk található, és tulajdonképpen itt a jószágigazgató, illetve intézőnek a lakhelye, aki szolgáló személyzettel, de biztos vagyok abban, hogy volt fönntartva egy-egy szoba gróf úrnak, grófnénak, és mulatságok helyszínéül is szolgálhatott, például ez a Palavicsinyi terem. Kétszintes az épület, az alsó szinten jelenleg egy kávézónk üzemel, kis szeparékkal, mi magunk között így hívjuk a vadásztermet, és az egykori szivarszobát, ami mellette most fotelos néven fut, de ez is csak a mi nyelvhasználatunkban a kollégákkal így nevezzük. Lent még a cselédszoba, az egykori cselédszoba, a kollégáink technikai személyzetnek a kiszolgáló helyisége, mosdóval és a bútorokkal, a ruhatárukkal, és a szemben ezzel a teremben egy úgynevezett citerás terem, a citera zenekarnak a terme található, és ennyi az alsó szint, egy szép teraszunk van kint a kertben. A felső szintben található a Palavicsinyi terem, ahol most is állunk. Ez a terem őrzi a palavicsinyiek emlékét, eredeti bútorokkal és olyan bútordarabokkal is, amik nem eredetiek, ugyan de korban illeszkednek, stílusban illeszkednek az épülethez. Mellette lévő teremben az uradalmi életet mutatja be az uradalmi terem, és azon túl is van még egy terem. Úgy hívjuk most, hogy iparosok terme, a helyi iparos életet, egykori iparos életet mutatja be, kiegészülve egy méhészeti mézes tárlattal, és egyébként ez a terem eredetileg a Kelemen Kristóf terem volt. Kelemen Kristóf egy helyi szobrászművész, az ő hagyatékának megszerzésén még dolgozunk. Jobbra mellettünk Budai Sándor terem található, ahol Budai Sándor polihisztornak, citerazenésznek, naív festőnek a munkáit láthatjuk, citerákat, illetve a festményeit. Az utolsó teremben, az utolsó szobában, ezen az oldalon a díszpolgárok terme található, és ha abból kilépünk, a túlsó felén az épületnek a nagy dísztermünk. Kastély díszterme biztosít környezetet időszaki kiállítások során a helyi alkotók, képzőművészek, kézművesek munkáinak, néprajzi tárlatoknak. A nagyméretű terem elegáns bálteremként, konferenciák helyszíneként és komoly zenei koncertek számára alkalmas akusztikája miatt hangversenyteremként is funkcionál. A település méltó módon őrzi a mai napig gróf Palavicsiny Sándor emlékét. A város és az iskola névadója 140 éve 1879. június 12-én alapította Sándor falvát. A település életében is fontos időpont ez a 140. évforduló, mert Sándorfa nem létezne Palavicsiny Sándor nélkül. Anno teljesen térítésmentesen adta az ide költözőknek ezt a területet a gróf, és ez határozza meg a létünket. Így nevezhetjük ezt a helyet otthonunknak.
Az idén egy szobor is kerül ide a Palavicsinyi kastély parkjába, ami az alapító grófot fogja ábrázolni. Én úgy gondolom, hogy ezzel és ezzel a szobával mi mindent megteszünk azért, hogy a múltunkat ápoljuk. Néhány évvel ezelőtt megtörtént az összes palavicsinyi ősnek az újratemetése, és egy közös sírboltban itt Sándorfalván nyugszanak a palavicsinyiek. Nagyon jó a kapcsolatunk különben a családdal. A mai napig évente kétszer-háromszor hazalátogatnak Sándorfalvára, az általános iskolát támogatják is, sőt nagyon érdekes, mert van három gyereke az ifjú palavicsinyi grófnak, és ide szokta járatni két hétig, vagy egy hétig az általános iskolába, illetve az óvodába is beiratja a gyerekeit. Nagyon fontos neki, hogyha ő nem tanult meg magyarul, a gyerekek azért ismerjék a magyar nyelvet.